Kicsit menj följebb, Ferenc. Olvasható? Bajnai Gordon a Baranya megyei Komlóra érkezik, hogy egy lakossági fórumon előadást tartson, de mielőtt részt venne a baloldali közéleti klub rendezvényén, előtte a Jobbik a bejáratnál fogadja őt. Nem fél attól, hogy a Bajnai Gordon egyszerűen elmegy önök mellett, hogy megkerüli önöket? Nem foglalkozok én vele, nem érdekel engem. Én azért jöttem ide, hogy esetleg ne érezze magát jól. Hát mi vágyjál? Nem kell itten agitálni senkit, kérem szépen, az van kiírva, ami ki van írva. Ezek tények. Majd ha maga rokonságából fölakasztotta volna, vagy öngyilkos lett volna, akkor nem tudom, hogy mit szólt volna hozzá. Mikor mentek a szocialisták, azok nem mennek. A szocialisták nem mit csinált az Orbán? Ígért fűtfát, hetethavat, és a családját kaptak egy nakás szart. Ugyanezt csinálta a Bajnai. Miért? Szerinted mit csinált a Bajnai? Elvette a 13. havi nyugdíjat, elvette a gyerekektől a... És az Orbán mit csinál? Már 100 mit csinál? Figyelj, el vagy varázsolva. Nem a Ludmilla nevű bűnöző. Jó? Az Orbán az egy következő esemény. Milyen érdekes, csak... Halkabban, Cuki bácsi! Tehát milyen érdekes, ugye, csak a két nagy táborról, vagy tehát a két táborról esik szó, ott van itt még egy-két erő, például itt a Jobbik. Vona Gábor, akiről egy szó nem esik itt a nagy csatározásban. Nem világos semmi sem. Nem világos? Olvasom magának, mert látszik, hogy nem nagyon látszik, hogy mi van ráírva. Ludmilla... Mi van odaírva? Tűnj el, mint a hajdubétből a libák. Ezen mi a nem világos, testvére? És én azért jövök ide a barátaimmal, meg ezekkel az emberekkel, akik úgy gondolják, hogy ez így tovább nem mehet. Tehát, hogy egy Bajnai Gordon ne lehessen miniszterelnök. Ne lehessen. Nem érdemli meg. Csak a maguk a Jó történelmet napot kívánok, tanár úr! Jó napot kívánok! Halló, halló! Nem nyúkálunk a vízéhoz, én sem nyúlok magához, tanár úr. Mi a probléma? Nem nyúk! Ne üvöltözön velem, mert lekapom ezt magát meg nem kérte senki, hogy ide jön, nem is ismerjük egymást. Viszontlátásra! Tanár úr fölkapta a vizet. És ő beszél izéről, történelemről. Hozd meg te! De ezért azt hagyjuk minket végén a listánk, tudok kibatott. Hello! Hello! Menjenek büdös pikába! Cuki bácsi! Cuki bácsi! Majd szólok, hogy az Isten a faszát nyomja Cuki bácsi! Úriember! Akkor menjenek innen a francba! Cuki bácsi! Úriemberek vagyunk, nem újégatok! Gyere onnan elő! Hagyjátok szépen végén, te pedig ne foglalkozz semmivel. Te csak verd azt a kolompot, légy szíves, de mindig hangosan.